Biztató nyitány, ütőképes a pécsi férfi kosárcsapat. Le kell szedni a választási plakátokat. Erre egy hónapjuk van a pártoknak. A zágrábi nyitott egyetem horvát-magyar ékszereket állít ki Pécset. Köszöntöm nézőinket, Önök a Pécs TV híradóját látják október 14-én, kedden. Tartsanak velünk! A választási törvény szerint a szavazás napja után egy hónapon belül, tehát november 11-én 16 óráig kell eltüntetni a választási plakátokat. A jogszabály szerint a plakátot annak kell eltávolítania, aki elhelyezte, vagy akinek érdekében elhelyezték. Ha mégsem kerülnek le időben, a pécsi önkormányzatnak kell eljárni az ügyekben, ugyanúgy, ahogy az ország valamennyi településén. Az önkormányzatok a határidő lejárta után maguk is eltávolíthatják a plakátokat, majd annak költségét kiszámlázhatják. A plakátot úgy kellett elhelyezni, hogy az károkozás nélkül eltávolítható legyen. Miután nagyváros vagyunk, ezért bár a tavaszi két választási időszakban azért a jelölő szervezetek jellemzően ezen kötelezettségüknek eleget tettek, vagy legalábbis az erre vonatkozó törekvések azok tapasztalhatóak és kézzelfoghatóak voltak, de természetesen hát egy kampányidőszakban annyi közterület van, annyi villanyoszlop van, annyi épületfal van, hogy óhatatlanul is maradnak vissza plakátok. Ilyenkor a biokombint a város üzemelésé és a közterületek kezelésért, gondozásáért felelős szervezet fogja a kötelezetnek a költségére az eltávolítást, illetve a leszedetést elvégezni. Fidesz fölényt hozott a lezárult 2014-es választási év, így értékelt Pécs országgyűlési képviselője, a párt választókerületi elnöke. Csizi Péter azt mondta, a győzelem nem azt jelenti, hogy csak a pártjára szavazókért dolgoznak a parlamentben, illetve az önkormányzatokban. Minden baranyait képviselnek a politikusok helyi és országos szinten. Az imént látott témában mai vendégünk Csizi Péter, országgyűlési képviselő, a párt választókerületi elnöke, szeretettel köszöntöm. Jó napot kívánok! És már is az lenne a kérdés, hogy mit jelent ez a győzelem, hogy kell ezt értelmezni? Hát nem is csak a mostani győzelmet kell értelmezni, hanem az idei évek győzelem sorozatát, hiszen ne felejtsük el, hogy egy választási évad végéhez érkeztünk. Idén nagyon sűrűn követték egymást a választások. Három fontos választás volt áprilistől mostanáig. Először az országgyűlési választások, majd ezt követte az Európa Parlamenti választás, végül pedig a szűkenvet lakókörnyezetünk képviseletéről kellett dönteni. Tehát nagyon fontos döntéseket kellett meghozni helyben, és örülök annak, hogy nem csak a pécsiek meghozták ezeket a döntéseket, és mindenkinek hálás vagyok, aki elment szavazni, és ezzel a közös ügyünket támogatta, hanem külön köszönjük, akik a Fidesz-KDNP-re adták le a voksukat, és mind a három választást Pécset a Fidesz-KDNP nyerte meg. De visszakanyarodnék azért mégiscsak 2009-re, hiszen itt 2009-ben egy időközi választáson volt váltás. Akkor az azt megelőző baloldali, elsősorban MSZP által irányított városvezetés politikájára mondták azt a városlakók, hogy nem mehet tovább. Olyannyira, hogy mára ugyanez a párt már nem tud frakciót alkotni a jelenlegi szabályok szerint, olyan kevés szavazatot kaptak, és az elmúlt időszakban pedig minden döntés, ami megszületett, az felhatalmazást kapott, hiszen 2009 óta 6 választáson mérettette meg magát a Fidesz, és mind a 6 választáson elsöprő többséget kapott. Ez egy komoly üzenet. Komoly üzenet és egyébként felelősség. Üzenet, hogy a pécsiek változtatni kívántak a korábbi városvezetés gyakorlattól, a város eladósításán, a buszok kiszervezésén és a politikusi jutalmakon, és egyébként pedig nagyon komoly üzenet, hogy csak is a jelenlegi úton, a jelenlegi egyeztetési fórumokkal, a pécsiekkel közösen lehet meghozni a döntéseket, tehát nem szabad a múlt hibás döntéseit átvenni. Fontos, hogy a döntések ne pártoknak a boszorkány konyhájába szülessenek, hanem ahogy az elmúlt 5 évben tettünk, úgy a jövőben is telefonos, személyes megkereséssel, közvéleménykutatásokkal, de minden komoly döntés előtt kikérjük a lakosságnak a véleményét.
országgyűlési képviselőnként mostantól hogyan tudja majd segíteni, vagy képviselni a pécsiek érdekeit? Hát Pécs országgyűlési képviselőjeként az ember elsősorban a pécsiekért dolgozik. Nagyon sokan kérdezik meg most az utcán, a hivatalban, egyéb helyeken, hogy milyen Budapesten lakni. Milyen az élete a fővárosban, hova költöztem, és a kislányom melyik óvodába kezdte a tanulmányait. Hát mindenre határozott válaszsal tudok szolgálni. A kislányom pécsi óvodába jár, én nem költöztem sehova, és ahogy az elmúlt időszakban, úgy a jövőben is, annyit vagyok Budapesten, amennyit elengedhetetlenül szükséges, hogy a pécsi ügyek képviseletével eljárjak. Amint az lehetséges, én jövök haza, és az országgyűlési képviseletet itt helyben is kívánom érvényesíteni. Nagyon rossz gyakorlatnak tartom azt, hogyha egy képviselő a választások után eltűnik a városból. Én, ahogy az elmúlt 4 esztendőben ezt tettem, úgy az elkövetkezendő időszakban is a helyi ügyek szolgálatára szeretnék majd koncentrálni, és túl azon, hogy az ember persze nem lehet alpolgármester, hiszen ezt a parlamentben nagyon helyesen összeférhetetlenné tettük. Páva Zsolt polgármester úrral abban maradtam, hogy napi egyeztetést fogunk folytatni az ügyek mentén, és maximálisan kértem, hogy minden olyan ügyben egyeztessünk, ahol úgy érzi, hogy országos segítségre, kormányzati támogatásra van szükség. Számos ilyen volt az elmúlt időszakban, de talán a legfontosabb, ami a jövőben fog megjelenni, az a munkahelyteremtés. Munkahelyteremtés az a legfontosabb feladat, amire ma koncentrálni kell, akár városi, akár országgyűlési, de még azt mondom, hogy Nagy Csabára gondolva megyei elnöki szinten is. Ez az első számú feladatunk, ez van a célkeresztben, és ebben viszont mindenképpen szükségünk van a magyar kormány támogatására, hiszen a külföldi befektetők elsősorban a kormányt keresik meg, a kormány tesz ajánlatokat önkormányzatok irányába, és nagyon fontos, hogy Pécs mindig az ajánlatok során legyen, hogy a Pécset mindig kiajánlják, hogy Pécset támogassák. Erről szól majd az elkövetkezendő évek. Csizi Péter országgyűlési képviselő, a párt választókerületi elnöke. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó munkát kívánok! Köszönöm szépen a lehetőséget! Külön egységekkel figyeli az adóhivatal az internetet. A speciális csoportok elsősorban szabályszegő kereskedőkre, alkoholt és dohányárut kínáló magánszemélyekre, hamisítókra, adócsalókra vadásznak, írja a Magyar Nemzetre hivatkozva az index.hu. A Nemzeti Adó és Vámhivatal idén eddig nagyjából 2000 ellenőrzést végzett netes vállalkozásoknál, amelyek között akadtak például természetgyógyászok, a vendéglátó és a szórakoztatóiparban tevékenykedő cégek és használcikk kereskedők is. A NAV így nagyjából 140 millió forint hiányzó adóra bukkant, emellett kirót több mint 60 milliós mulasztási bírságot. Az ügyek többségében a számla a nyugta kiállításáról feledkeztek meg. Az országos átlag azt mutatja, hogy a szervezett emlővizsgálatokra a leginkább veszélyeztetett korú 35 év feletti nők felesen megy el, miközben az időben felfedezett mellrákos esetek 80%-a gyógyítható, írja a Pécs Ma. Októberben ezért számos rákellenes szervezet figyelemfelhívó programokkal készül, és arra kéri a nőket, hogy akár apró, egyéni mozgalmakkal is támogassák a megelőző folyamatot. Szerte az országban ebben a hónapban úgynevezett rózsaszín sétára kelnek a nők. Tavaly a Magyar Rákellenes Liga pécsi alapszervezete mintegy 10 millió forintnyi adományt gyűjtött össze. Ők ezt a PTE emlő rákellenes kutatócsoportjának ajánlották fel, amelyből 2 készüléket vásároltak a kutatók. Október utolsó napjaiban erre az adomány átadásra kerül majd sor, ezzel egy időben indul a rózsaszín séta is városunkban. A program pontos idejéről és helyéről a Pécsi Tudományegyetem Orvostudományi Kar honlapján tájékozódhatnak. A zágrábi Sesvete Nyitott Egyetem hallgatói horvát és magyar tradicionális ékszereket állítanak ki a civil közösségek házában. A horvát országos önkormányzat támogatásával megnyíló kiállítás célja megismertetni a két nép hagyományait, a fantázián alapuló ékszerkészítés egyediségét. Ezáltal a kulturális szálak is erősödnek.
Ezeknek a tradicionális ékszereknek a mintázata nem tájegységhez kötött. Készítőik a zágrábi Szeszvete Népi Egyetem hallgatói, olyan asszonyok, akik a szabad fantáziájuk és korábbi tapasztalataik, ismereteik felhasználásával ötvözik tudásukat. Ezek alapján születnek az itt kiállított ékszerek, mondja Hepp Mihály, a horvát országos önkormányzat elnöke. Ez úgynevezett Népi Egyetem, így hívják a műlési központokat, hívják így. Ezt a Szeszvetét még közelből is ismerem, mert valamikor még a Bobita Báb együttessel is jártam ottan, tehát ott léptek ők föl, tehát ismerem a tevékenységüket. Tehát ők képzőművészeti, ilyen szabadidő eltöltési tevékenységeket folytatnak. A Horvát Köztársaság pécsi főkonzulasszonya Liliana Panszirov ötlete alapján született a kiállítás gondolata, teszi hozzá a horvát országos önkormányzat elnöke. Mint hölgy, ugye, hát szenzibilisebb ilyen dolgok iránt, mint általában mondjuk a férfi társadalom, és ezért hát őt megkérték ismerősei révén, hogy ők szeretnének egy ilyen kiállítást tartani itten. És akkor hát a mi segítségünkkel, a civil közösség háza mindig nagyon jó a kapcsolatunk, és hát akkor hát pont üres is volt a terem, és akkor ez így került ide. A kiállítás október 22-ig tekinthető meg a civil közösségek házában. Az elmúlt szezonban ezüstérmes atomerőmű minimális különbségű győzelmet aratott a PVSK Pannon Power vendégeként a férfi kosárlabda NB1 első játéknapján. A pécsiek pénteken Kecskeméten folytatják a bajnokságot. Senki sem számított rá, hogy 7-0-ás pécsi rohammal kezdődik a PVSK Pannon Power atomerőmű férfi kosárlabda mérkőzés. Az első negyed utolsó perceiben azonban már a paksiaknál volt az előny. A pécsiek talpra álltak, és egy olyan második 10 percet hoztak, amiben szinte minden sikerült nekik. Az ünnepi hangulat a félidőben is megmaradt, a szünetben a 80-as évek nagyjait köszöntötték. Az apropó az volt, hogy 30 évvel ezelőtt, majdnem 30 évvel ezelőtt október 13-án Csepelen játszott a PVSK, és az első 3 pontost Rab Gyula dobta ott, Magyarország első 3 pontosát, és ennek a tiszteletére az akkori csapatot, akik a jegyzőkönyvben voltak, és így a 80-as évek csapatát köszöntöttük a félidőben. A találkozó harmadik negyedében kiegyenlített volt a küzdelem. Aztán, ahogy fogyott az idő, úgy lettek egyre idegesebbek a csapatok. Rengeteg volt az odaütés, a kemény ütközés. 2 perc volt vissza, amikor már csak 2 ponttal volt előrébb a Pécs. 1 perccel a vége előtt már csak 1 volt közte, 1/2 perc múlva is, de akkor már a Paks vezetett. Az utolsó pécsi támadást Nelson bedobta, ám a végén Eilingsfeld is, ez pedig azt jelenti, hogy a Paks győzött 1 ponttal. Nagyon sajnálom a paksi mérkőzést, úgy érzem, hogy kezünkbe volt. Most mélyebb szakmai elemzésben nem szeretnék belemenni. Voltak hibáink akkor is, amikor simán vezettünk, voltak hibáink, amikor a végén ugye szoros volt a végjáték, de úgy érzem, hogy ezt a harmadik, negyedik négy elején buktuk el ezt a mérkőzést. Próbálunk előre tekinteni, és a Kecskeméten megpróbálni kijavítani ezt a mérkőzést. A PVSK Pannon Power a Stojan Ivkovics vezette Kecskeméthez utazik pénteken a bajnokság második fordulójában. A Belváros kedvelt mozia, az Apollo, október 16-án nyit. A filmhét is éppen ezen a héten zajlik. Igazi pécsi filmünnepre készül a mozi stábja a Magyar Filmhét alkalmából. Lesznek keskeny kópiájú 16 mm-es filmek, mint például a kitakarás nélküli csatorna javítása pécsi Uránia előtt is. Hagyományos 35 mm-es filmmel láthatjuk az 1969-es pécsi városkrónikát és a Mi büszke magyarok alkotást. Ezt követően a pécsi eseményt megnyitja, és a mozit a nagy közönségnek átadja Varga Gabriella és dr. Hoppál Péter, az EMMI kultúráért felelős államtitkára. Az est fő attrakciója lesz a 100 éves ember, aki kimászott az ablakon és eltűnt című játékfilm vetítése, amely csak úgy, mint a teljes rendezvény ingyenesen látogatható. Az utóbbihoz előzetes regisztráció szükséges. Híradónk végén főbb témáink még egyszer egy-egy mondatban. Biztató nyitány, ütőképes a pécsi férfi kosárcsapat. Le kell szedni a választási plakátokat. Erre 1 hónapjuk van a pártoknak. A zágrábi nyitott egyetem horvát-magyar ékszereket állít ki Pécset. Önök a Pécs TV híradóját látták, kollégám nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!